A Jobbik felvonulását követően különböző egyenruhákba öltözött paramilitáris csoportosulások, köztük a Szebb Jövőért Polgárőr Egyesület tagjai fenyegető fellépésükkel 10 napon át megfélemlítés alatt tartották a helyi roma lakosságot. Az említett Polgárőr Egyesület a napokban Hajdúhatházán kezdett hasonló akcióba. Mennek a boltba, a roma személyek, mennek a közintézményekbe, iskolákba, óvodákba, és amikor mennek, akkor rájuk tapadnak, mint a bélyek, különféle beszólásokkal irritálják őket, hogy tetlegessé menjen át a dolog. Kíván feljelentés, mert nagyon rettegtünk, féltünk, és még most is félnek a gyermekeim, mi is félünk. Hogy ne tennék feljelentés, ezt már nem lehet kibírni, hogy rendesen félünk gyerekekkel. Hát én nem is merek magam menni a boltba sehova. Mindig jön velem vagy a férjem, vagy a testvérjeim. A figyelm be volt idva egy kicsit, itt a lépcsőn ette a nokedlit, ez a gárdistás, aki ostoros volt, ez bejött a szőnyegig, ameddig a lányom mondta, akkor ő nem látta, mert hátul lakik ő, és felütte neki úgy a tányért, hogy így az állát ütötte meg. Tehát az állába beleütött? Igen, beleütött, úgyhogy a vékony tányér, ami ott van olyan laposféle, az kétfelé eltört. Na, én attól úgy megijedtem, hogy én aznap elmentem a fél kettessel, ecsékzel. Ez akkor történt legjobban, mikor az ember, akinél volt ez a vipera, feljött eddig a szőnyegig, ami van itt nekünk. Hát egészen az ajtóig jött. Igen, és nem ajtóig, a szőnyegig, és akkor ott mondta, hogy a véretek fog folyni, meg a véretekkel lesz kifestve a ház. Mindig cigány után jöttek ők. És ezt nem nézték, hogy az, hogy kismama vagyok. Már eleven ugye siettem hazafele, szaladtam, ugye, hogy szaladtam, egy jobban jöttek a pályások. Mire hazaértem, felhívtam a mentőt, de az volt a szerencség, hogy a mentő pont a lépcsőnél voltak ma, mire kijött a baba. De sajnos most még már tegnap vitték fel, sem tudjuk, 1,70-nel. Sem tudjuk, hogy megmaradt. Kisfiúken. Dobolnak a lábukkal, mert világítanak a kertünkbe, akkor már megijedtem, ez olyan fél 11 körül volt, akkor szaladtam mind az 5 gyermekemmel el. És akkor a mai napig bennünk van az, hogy na, mikor támadnak be, mert utána történt az, amikor már hazajöttem visszaecsédni, hogy március pont 15-én itt a égőt kikapcsolták, hogy késő világítás nem volt az egész soron. Kiderült rá 1-2 napra, hogy itt a szomszéd gyerek, aki beállt megint gárdistának, hogy ő csavarta ki a biztosítót, ami adja a világítást. Olyanok is voltak közöttük, akiket ismertem, velük nevelkedtem, velük jártam iskolába, és jóképpen leköbböstek meg mindent mondtak, ami elcsodálkoztam nagyon rajta, és nagyon már úgy volt, hogy elmegyünk innen lakni. Nem ismétem, hogy nem vagyok verekedve, de ugye fadarabban ott az udvaromban őrtaltam, ha így kell lehet mondani, őrtaltam, védtem a családomat és jó magamat és a házamat. Nehogy valaki, mit tudom, ilyen benzines üveget bedobjon, vagy valami, tudjak védekezni. 3 vagy 4 óra is volt már, mikor lefeküdtem. 3 kopasz volt, és egy nő, szőke hosszú hajú nő, és azt mondta nekem az ember, hogy fogjam be a rohadt büdös kurva pofámat, te rohadt kurva, miért ugatok, ki kíváncsi ér rám, meg fenyegetett, hogy így, meg úgy megöl, és én meg erre mondtam neki, hogy most miért te fenyegetőzöl, te vagy az én falumba elvégre, miért terrorizálsz minket, miért nem hagytok már minket békén, miért nem mentek el. És azt mondta, hogy a te véreddel fogom fölépíteni az én házamat ide Gyöngyöspatára, és volt nála egy balta, mind a 2 oldalán egy nyíl volt, és mind a 2 oldalán balta volt, ide a mellkasára volt egy fonott ostor, és akkor elővette a baltát, és szegezte a fejemnek, hogy meg fog engemet ölni, meg nagyon csúnyákat mondott rám, és oda jött hozzám, és visszament, úgyhogy 3-szor jött oda hozzám, hogy meg akart ölni, és mind a 2-szer visszament, 3-szor, amikor oda jött, másik 2 kopasz ember elvette, meg a szőkenő, és mondták neki, hogy hagyjad, kígyó nem szabad, és akkor is megmondta, hogy, mert mondtam neki, nem félek én tőled, mert vannak elvégre rendőrök is, de mondjuk minek vannak, mert nem mellettünk voltak ők se. És odajött és megmondta, hogy megjegyzi a pofámat,
puskával majd a fejem belül, akárhol elkap. Mert amikor bejöttek ide azok a katonák, tudod, Lacika, akik azt mondták, hogy katonák vagytok, az hívta a Farkas János egy gyöngyösi rendőrséget. Azt mondták, hogy védjenek már meg minket, mert hogy nincs villan se. Azt mondja, igen, patáló a Farkas János, intézzék el, ahogy akarja. Egy százados hogy mondhassa azt, hogy intézzük el, ahogy akarjuk? Lássák, rendőr urak, mondom, hogy követnek minket. Mint a piócák úgy ránk tapadnak, mondom, erre nincs törvény. Nem lehet őket megadályozni, mert az ostort itt csattogtatták előttem, azok is, mert a kislány is velem volt, és megijedt, nagyon sírt. És mondtam a rendőrnek, és mondom, magas nem lát, se nem hall, hiába van, azt mondja, hát persze. Azt mondja, és nem látok, se nem hallok. Ostor, volt náluk még ez a kis pokos. Kis pokos, magyarul fegyvernek minősülő tárgyakkal rendelkeztek, és szabad kezet adtak a rendőrök. Most képzeljék el magukat a mi helyünkben. Besétáltak, nyugodtan molesztálták a cigányok, a bűnös cigányok, meghaltok, gyertek ide, kiáll ki velem verekedni, stb. Nem győztünk az embereket nyugtatni, mindjárt természetesen szóltunk a kapitány úrnak. Őnek a parancsára jöttek le innen a rendőrök, akik itt álltak a sarkon, akik elengedték őket ide be, holott tudták azt, hogy minek jönnek be. Mióta gyöngyösi rendőrök itt voltak. Hát kezelgettek vele, beszélgettek velük. Hát úgy teszett az egyik betyárseregnek az egyik rendőr, hogy kérlek szépen Norbi, ne menjél már a cigánysorba. Milyen dolog ez? Még a nevűrű szólította. Igen. Szóval van ilyen is, olyan véleményem is. Egy éjszakára, ha 25 lyukomat vittek el, akkor most miről beszélhetek én? Akkor tudom, hogy nem ez a módja. Nem ez a módja. Másképp is meg lehetne. Gyerekeimet követik az iskolába, bementek, van egy 12 éves és egy 10 éves fiam. Iskolába járnak, és követik őket iskolába, lecigányozták. A gyerekeim szó szerint volt úgy, hogy bepisiltek este fétségükbe. Nem mentek az iskolába, bejöttek az iskolába. Az osztályterembe? Osztályteremben nem jöttek be. Nem? Nem. Csak úgy a folyosóra. Igen. És meddig voltak ott körülbelül? Mit tudsz róla? Olyan 1 óra hosszat, vagy 2 óra hosszat. 1-2 óra hosszát bent tartózkodtak? Igen. Itt a iskola járda előtt, ott jöttek le ezek a fekete ruhások. Ugye nagy szünet volt, 10 órai szünet, ugye a gyerekek akkor mosdóba kezet mosni, vagy ilyesmit el szoktak menni. És erre meglátták ezeket a fekete ruhásokat, ugye már mind a kis cigány gyerekek, egy kicsivel hangosabbak lettek a keletinél, ugye megijedtek, mind a lányok is. És erre az igazgató is elkezdett velük üvölteni, hogy ha nem lesznek csendbe, akkor úgy mondta, hogy vér fog folyni az osztályban. Igen. Az iskola igazgató. Csak el van, hogy jöttünk az iskolából, sok gyerek, azt mondták, hogy menjünk a járdára, mert előtt minket a kocsi, nem lenne nagy kár, mert cigányok vagyunk. Ez a legalapvetőbb dolog, hogy kávéval vagy bármivel, amire szükségük van és a segítségükre lehet, mivel ők is a segítségünkre vannak. Tehát az a helyzet, amit kialakult, az már elfogadhatatlan volt, és itt már nagyon ráfért a falura ez a segítség, és ők mindent megtesznek azért, hogy mi biztonságban érezzük magunkat, és szeretnénk, hogy ez így is maradjon, biztonság és békesség. Provokáltak minket szerint. Mi arra büszkék vagyunk, hogy Gyöngyös Patek arra büszkék, hogy 3 hét alatt kitartottunk. Kihívták a cigány emberénket verekedni, olyan szavakat skandáltak, hogy le a cigányokkal, meghaltok, véretekbe festem a falamat, itt fogok a cigány telepen házat építeni, de mindegyik őtöknek a vére rajta lesz. De én tudtam gondolkozni, emberek nem szabad semmit csinálni. Ők hát predikáljanak, hát csinálják a munkájukat, inkább gyerek befele. Van egy kis csoport, akit igenis ki kellene szűrni maguk közül, tehát úgy nem megy, hogy behunyom a szemem és védem. Ők is nagyon jól tudják, hogy kik azok a személyek. Úgyhogy... Hány emberről beszélünk? Szerintem vannak egy 10-15-en, akik ezeket elkövetik. Azért van a tisztelet a rendőrség,
hogyha valaki elistok, mit tudom én, 100 000 forint értékűt, vagy 5 forint értékűt, akkor a rendőrség nyomozza ki, vigye be, de ne engedjék ki, hanem büntessék meg, hadd nyerje el méltó büntetését. De azért én ne szenvedjek azért, bocsássanak már meg. Tegyenek róla, hogy ezt a 12 embert valahogy módjon, és én sajnálom azokat az embereket, cigány embereket, akik ezért úgy érzik, hogy megvannak különben. Semmi bajom velük, amelyik nem csinál rosszat. Nem lehet kibírni, amit itt csinálnak velünk. Állatokkal nem csinálják azt, amit itt csinálnak Gyöngyöspaton velünk. Amelyik bűnös, miért nem ítélik el, miért kell az egésznek bűnhődni? Mert nagy nehezen az igazság, hogy nagy nehezen megszereztük ezt a házat, berendeztük úgy, ahogy tudtunk, és akkor most meg menekülnünk kell a gyerekekkel együtt. Mert itt már nincsen, itt nem bírjuk a gyerekeinket normálisan felnevelni. Akkor képzeljék el, megmondta, ez csütörtöki nap volt, és akkor pénteken már a cigánsor üres volt. 2-3 család maradt itthon.